az ember elkészít egy ilyen könyvet, ami a ceruza rajzról és a rajztanítás vagy a rajzolás alapjairól készül, én azt hiszem, hogy korosztály nélkül csinálja az ember. Korosztály nélkül, hiszen kezdőknek, haladóknak egyaránt szólhat ez a könyv. Én úgy határoztam meg, hogy a rajztanulás eszenciáját gyűjtöttem össze ebbe a könyvbe. Minden, ami lényeges, ami nagyon fontos ahhoz, hogy tudjunk rajzolni, ezt beletettem ebbe a könyvbe. Az Oktatási Bizottság, amikor elhatározta, hogy ezt a sorozatot elindítja, akkor tulajdonképpen azokat a mondjuk az érdekes vagy hiányosabb szakmai ismereteket próbálták összegyűjteni. Így például az papírplasztika, ami hát tulajdonképpen kell a képzőművészeti, iparművészeti egyetemi felvételikhez, de nincs tanára, nincs ebbe sok segítség, tehát biztos, hogy a gyerekeknek hatható segítséget fog adni. Amikor ezt elhatározta az Oktatási Bizottság, minden hátsó gondolattal tette, tehát megpróbálta összeállítani azt, amire szüksége van valakinek, aki ezen a pályán mozogni akar.